Elég volt, Devon. Halálra rémíted a fiút. Legközelebb majd nem ólálkodik erre hivatlanul. Légy vele elnézőbb. Különben is mi tartozunk neki magyarázattal. De még mennyire? Miben mesterkednek? Mit jelentsen ez az állandó sürgésforgás itt egész éjszaka? Még neki a feljebb. Elég legyen már. Térjünk inkább a tárgyra. Nekem fogytán az időm, de Michael, hála Istennek, eléggé felépült, hogy folytassa. Mit folytassak? Én nem tudom, hogy maguk mi az ördögöt ügyködnek, de szeretném végre a saját életemet élni. Ezt nevezem hálának. Nem is érzel haragot azok iránt, akik kisfiam megöltek? Haragot? Közel se jár ahhoz, amit érzek. De nem foglalkozom vele. Tudják miért? Na miért? Túl nagy falat. Az ilyenfajta bűnözők a törvény felett állnak, sérthetetlenek. Szerintem tévedsz. Ha úgy gondolja, nem vitatkozom. Részemről ma este lerészelek innen, mégpedig az autómmal együtt. Add át neki a kocsit. Egyet mást meg kell tanulnia, nehogy bajt okozzon vele. Most lepjenek. Nem vagyok egészen jól.